Tudsz beszélni? Igen, be van kapcsolva. Hagyj békén, gyerek, macskával beszélek. Excuse me, I can't find my mum. Se tudom, ki vagy. Ez a te problémák, hogy She geci. went looking for herbs. That's what she said. That's what she said. She said. Ja. Level up-ol. Én is. Háromszor is. Hát ennyi volt a level up meg. Kész. Nem, nekem is lesz sok. Lézelne, neked is ennyi lesz. Addig én lootolok. Abba hagytuk. Kérek bőr. Ja. Mondjuk ez poém. Gyógybogyó. 1-től 4. Miért piros az Interact Devour? Azok a barátaink. Ez piros a izéje. Beszélek a birodalmára. Ez csak a Ted Porról tud beszélni a kurva anyját. Baszódjon Engem meg. az nem érdekel. Már így nem is szimpatikus. Az nekem sem tetszik. Értem, hogy neki bejött ez, de én nem akarok polipember lenni. Persze. Ja. Csinálni egy csúnya karaktert, aki úgy van vele, hogy úgyis csúnya vagyok. És jobban fog kinézni, a polip lesz. Igen, igen. Átmentem a portálon, de nem belementem, hanem csak átsétáltam. Ah, A little help, please. The orb hums with cerebral magic, permeable. Ki mondta, hogy little help, please. a Shadow Heart, hol van a polip férfi? Nem tudom, mászkálgat. Githyanki prince is as silent as a corpse. The murmur of his powers being siphoned away. Ki beszél? Beszéltem ezzel. Meg a narrátor. Igen, én beszéltem ezzel. Ja. Itt van a izé, Beszél a birodalom polip már. férfivel. beszélve. Császár. There is nothing further I can do for you right now. Consider using my gift. Jó van. Baszódj meg. Most mi van itt? El kell menni. Portálba Ebbe a be? portálba, igen. Igen. Elhagyom ezt egy nyomorult síkot. Én is. Én itt akarok maradni. Ó, Ja. meghaltak ezek. Mitől haltak ezek meg? Nincs náluk semmi. Na, hazajöttünk. Igen, Lehet aludni. igen. Sőt, így tudsz beszélni. Itt Ez a is. minden, ezután tök jó aludni. It's been a long day. Tiszta vélet az ágyam, faszom. Orpheus, Gith's only son. He lives. It is not the Gaith visitor that Vlaakith would destroy and Voss would set free. It is Orpheus, the blood of the mother, the prince of the comet. Listen close. The Emperor spoke only in half-truths. For you to know the tale of Orpheus, you must know the tale of Gith and of Vlaakith. Long ago, when we rose up against our gay slavers, Mother Gith made for the Hells to secure an alliance with the archdevil Tiamat. Tiamat gifted the Githyanki our red dragons. Gith remained in the Hells, and Tiamat's envoy proclaimed Vlaakith our ruler. The first Vlaakith of many. It is Vlaakith 157 whom my people now call Queen. Yes. Most azon állás, hogy tanulban ott nagyon jó. Az új profkép. Micsoda? Új profi képed van ott. Ja, itt is. Ja, igen, igen. Küld már majd a Messengeren azt a képet. Jó, jó. Hát innentől kezdve majd oda vigyeztem ehhez is. Bár nem, ez a Justarian van, azt vagy nem tudom. Igen. Or so the Varshes teach us. Yet the Prince of the Comet's been with us, subdued by that repugnant Illithid. Should Orpheus go free,
He would tear Vlaakith's Na hosszú, nem empire bír egy to rövid pieces verziót and mondani? build new glory from the Már elvesztettem a fonalat, már nem értem. És befejezi, jó van. A végét kurvára nem értettem, elismételnéd. Orpheus is not just a Githyanki. Nincs olyan, hogy bazd meg, leszarom a történelmedet. Ilyen duma. Every word Voss spoke, he spoke true. Orpheus is the living proof of the Queen's lies, and the living weapon that conquered our Geich slavers. One word from his lips, and the people would doubt. 2 words, and they would rage. 3 words, and they would bow to the true heir. If the Githyanki are to be free, the Prince of the Comet must lead the way. Jó, elég volt, fogd be. Nem. Na, van még valaki, akivel lehet dumálni? Csak ennyien vagyunk itt? 4-en? Várj, mi van, itt kimegyek. Jó nagy ez a hely. Sehol senki. Többiek hol vannak? Nem tudom, aludni kell. Jó, az lesz. Gondolom elküldtek. Amúgy sem voltak itt. Vagy mindenki átváltozott. Goes nothing. Mert nem jöttek utánuk az Astral Plane-re. Igen. A lézer alszik a legvéresebb ágyba, jó? Igen. De szereti a vért. És élvezkedős hang a végére. Mindenki megújazta magát, meg kiverte azt. Pontos. Egyszerre. A feje lett a haja. So, there's been a mind flayer inside the artifact, or astral prism, the whole time we've had it. Sounds like utter madness, even though I've seen it with my own eyes. The more I learn, the less I understand just why I was sent to retrieve that thing. But it matters little now. I do not serve Shah anymore, nor the Mother Superior. The prism is no longer my mission. Saving my parents is. But I digress. Did you want something? Az idegtől lett fehér. Van olyan, akinek kifehéredik a haja, mert hirtelen megijeszti meg ilyenek. Arra nem bírok megkérdezni a hajával, mi történt, befestette. Ezt nem meg tudod. Csak itt nem lát. Fine. What's on your mind? A hajad jár a fejemben. No notes. You've exceeded my every expectation. Te dugni nem akarsz. Considering all we've been through, I think I was very lucky to find such favorable company. And attractive company too. Ő elf egyébként, mert neki is olyan a füle. Félelf. Meg Ja, tudni. tényleg, igen. Előbb is elmentem, nem? Of course. Nem. Kétszer majd, hogy vagy nekem. Igen, hát ez egy igaz, hogy how are you faring? Hogy vagy és hogy tartasz ki mostanság, vagy valamiért. I Kérdezzük ezt. suppose you've earned it. Ó, Na mindenki előtt, és akkor lássák, hogy itt az elf nyílt minden. kapcsolatban vagyok mindenkivel. Ő lehet nem tud róla. Ez nem csak Igen, körbejár. Hátamat, jó van. páncél. A páncélon kapott egy csókot. Valamit változtattak ezen szerintem akkor. Na, én ezt akarom látni, ugyanezt akarom látni, csak Asterionnal. Pont ugyanezt. Megkérdez, Sure what to feel. My parents are alive, and I need to save aztán them. meg lehet kérdezni, mi történt I'm veled, de lucky to have you by nagyon my nincs ott side. I semmi. don't think I Igen. could face what's to come otherwise. Csak hogy, mert ennek is fehér volt haja, nem annak a Szelunés csajnak, vagy kinek. Szellul, ja igen. Hogy hívják, a halhatatlannak a Igen. lánya. Igen. Vagy most azt nem tudom, hogy most a vallása miatt lett fehér, mert most ő áttért, vagy ilyen fasság, vagy érted, hogy most így bele kell ebbe valamit magyarázni, vagy Próbálj meg megint beszélni. Be honest. What do you think of De the... most Na, igen.
thought I knew who I was. But I was wrong. I do not belong to Shah. And I do not want to be adorned like one of her puppets any Akkor longer. gondolom izé marad, ha nem... The hair is just a gesture, true. But everything has a first step. Gondolom, hogyha nem tér át, akkor marad a fekete haja. Mondd végig, azt elmondom. Csak egyet akartam mondani, tehát ha ez nem történik meg ez, hanem szóval, mondjuk azt ott megölöm. Ha gonosz marad, akkor fekete lesz. Ugyanez, csak fekete. Gonosz. Hát... És a sár marad akkor. Igen. Úgymond most kezdett el átérni a Shadowheart a jó útra, ha meg ott megöli a sárnak, akit meg kell ölni, az angyalt, akkor az rossz, akkor az a gonosz. I'm glad. Though I don't think I'm quite done with the past yet. Not until I've been to Baldur's Gate. Nekem a fekete jobban tetszett, a fehér nem tudom. Így ezzel a harstílus egy öreg asszonyos. És ennyi volt. És megint a szokás. Jó. Többet nem akarok dumálni, csak ez a kettő volt itt, szóval megyünk innen. Még side comment, hogy most ha beszélsz mindenkivel, mindegyik kommentelni fog a Shadowheart-ot. Ja, akkor végül is beszéltek velük, mit mondanak. Love Shadowheart's new look. Softer, less severe. It suits her. Sőt, ez mindegyikkel így van egyébként. Ha történik valami és beszélsz velük, hogy nincs is ilyen felkiáltója felük fölött, hozzászól. Ja. Kitömött ugrafej. Az van az izét lézelni. Something is different about Shadowheart. New facial creases, perhaps. A fresh battle scar I hadn't noticed. Bah, it eludes me. Nem vesz észre a haját. Igen, neki ugyanez. Mint a kínaiaknak. Ez most kicsit rasszista, de igen. De a izéknek, a kínaiaknak, meg az a fehér ember ugyanaz, szóval ez csak a realitás. A Kárlál beszélni is akar valamit. Elbeszél. Hope you're keeping well, friend. Őt nem érdekli. A kutyát? Ő nem vette észre a hajat. Más lett a szőre. Ez a beállás. Jó megtette az... Kutyásod, azt nem hallgattam, azt tudom, ugyanazt ugye mindig. Igen, tudom. Gondoltam. A mind flayer's been getting their tentacles all over our dreams this whole time. I'm really not sure about putting any trust at all in this thing. It's already shown itself a liar. I've got my eyes on the Emperor, and Karlach doesn't blink. Jó. Utána megint beszélni. Gods, Shadowheart looks like a stack of gold. Ányék szép, fú, bazd meg. Never thought I could get so excited about someone's forehead, but here we are. Azt írta, hogy ányék szív, bazd meg, lefordították. Nagyon szar. Halszín. I was concerned when I saw Shadowheart creeping about with a blade in the dead of night, but it was just to cut her hair, it seems. It suits her. Miért rövidebb is lett alja? Szerintem nem. Vagy csak hogy izéből mondja, poénból. Magic Mirror, tükröm, mondd meg még. There's no more radiant sight than that of someone who's learned to love themselves anew. Shadowed in name, but no longer in spirit. It suits her. Mindenki szent passzol hozzá. Ne, amúgy jó dumájuk van, jókat mondanak. Igen. És csak egy apróság, egy semmi izé. Pontosan. És mindenről. We have a new look for a new Shadowheart. Nice as it is, she still doesn't have the best hair in the camp. Az biztos. Hanem nekem. Imádom azt árjon kommentjei. Ezek mondanak valamit, még ezeket nem hiszem, ezek nem... Biztos, hogy szerintem nem. Looking forward to a bit of rest, if I'm honest. It's... Semmi. Ez az élet fehér, mert ezek a szelúdinák is fehérek. Igen, én is ezért erre gondoltam. Mindenkivel beszéltem? Van még valahol valaki? Carla, izé, Astarion, Shadowheart, Gale. Nem Shadowheart, a halszín. Akkor ez a tábor bassza meg.
Ennyi volt szerintem. Rendesen be lesz népesítve. Mit mond a zombi barátunk? A izét nem láttam még hirtelen. A Jahira. Hoppá, bocsánat, elnyomtam. Ő nem mond ezzel semmit. Jahirát nem látom. Megbírja változtatni a kasztodat, ha akarod. Igen. Hát most nem tudom az, hogy működik, szóval nem akarom most. Hát csak mondom. Jahira most nincs velünk. Elvileg itt kéne lennie. Úgy tudom, hogy csatlakozott. Igen. A madarai itt vannak. Ha itt is van, nem tudom hol, most nézem a de itt van. Itt. Neki nem ment fel az élete. Sérült? Valami patkánnyal beszélget. Megölöm a patkány. Itt van mellett. És hogy befutott a patkány a sátrába. Hát a én vagyok, ott van. De mi ez a kastély amúgy? Hát nem tudom, itt vertünk tábort. Amúgy igen, ez elég érdekes, egy lerombolt kastélyba simán tudunk tábort verni. Meg a környékén. Shadowheart walks a little freer of the shadows. She could shave her skull and paint it purple. It would still suit her. Nem hiszem, de igen, de biztos. Ebben nem adok igazat. Jó. Itt meg a madarak. Igen. Jó, ennyi volt szerintem. Igen. Jó, leave campelhetsz. Leavatszom. Most már... Kit vigyek magammal? Előző map... Jó lesz ez most. Az előző mapokra már nem tudunk egyáltalán visszamenni. Most már. Szóval Shadowlandet nem tudom megnézni, amilyen nem Shadowlandként. Van egy picit achievement. Act 2. Ja. Hát akkor majd meggyógyult, az jó, az tök mindegy. Igen, igazából elintéztél mindent. Underdarkban nem voltál, de az képest az... Annyira kimaradt. No doubt. Waiting for my return. We should do what we can to find them. What they know could help us. Then that will fit in my pack. Utogatsz? Aha. Something good here, I hope. Pár életpoti van itt, de... A macska. Beszélek a cicával. Tudsz beszélni? Igen, be van kapcsolva. Hagyj békén, gyerek, a macskával beszélek. Excuse me, I can't find my mum. Se tudom, ki vagy. Ez a problémák, hogy geci. She went looking for herbs. That's what she said. That's what she said. She said. Ja. She said she wouldn't be gone long. But that was a whole 10 days ago. De ez még a izének is tetszett. Would take effect immediately. It seems unlikely this child's mother will return. De még a izé is helyeselt a nézel. Neki is tetszett. Érdekes. Ez 4-es. Thank you. I was getting hungry. Mum made a big stew before she left. She's the best cook ever. But I ate it all. I'll look for her. I think she'll probably come soon. Thanks a lot. És beszél macskával? Igen. Nem lehet. Megnézem, hol van a kislány. Ott beszélek a macskával. Ja. Jaj. Strong enough to rouse the dead too. Jaj, be van ott mentés. Már tudsz beszélni macskával?
Én nekem ott van a szófelhőgomb. Ismered a Shadowheartot. Most ott van, most megjelent. Ismered a Shadowheart? Igen, meg is oda megyek majd. Hiszt. Nem, hisz. Hagyjad, szard. Ez itt mondod Shadowheart, várjál, oda Ez megyek. vele. Young lady, meg mit tudom én, mit magyarázott. I just lost a wager, thanks to you. Who are you? Someone who bet that you'd never be foolish enough to actually show your face in this city again. But here you are. And the gold in my purse is soon to take flight. Ez jó. There have been whispers about you, sister. About your faith, your loyalty, your company. I can't help but feel the strangest twinge of disgust as I look upon you. Is it true? Has Our Lady forsaken you? Éljünk beszélni. Amúgy igen. I know the truth. I know my parents still live. Tell me where they are, and I have no quarrel with you. I'm afraid the quarrel is unavoidable, thanks to you. Now I must report your reappearance. If you are intent on bringing matters to a head, then seek out the House of Grief in the lower city. Though, if I was you, I'd be very tempted to just forget it all and disappear. You have some form of doing so, after all. I find the locals' fascination with the beach is but a conspiracy for prudes to leer at each other unquestioned. I'm paid to take down. Why does anyone bother wearing swim garments at all? I'm not inclined to bother myself, but I suppose it keeps the city watch at bay. Some act as though displaying bare flesh is a more heinous crime than murder and robbery. Mit csinál? Egy gyerekek kattintottam. Várj itt, most merre megyünk? Szerintem menj be a város. Itt kibaszott sok felfedezni valóban, szóval. Igen, látom rohadt, hogy már most olyan, hogy... Sőt, nekem kurvára akasztotta a gépemet is. Ez már annyi dolog van itt. Főleg mert ilyen körökre, lehet, hogy mi real life játszunk vele úgymond, de ilyen körökre osztott. Igen, igen. Igen. Rengeteg ember van itt. Gonoszban majd mind lemészárjuk ezeket. Micsoda? Gonoszban mind lemészárjuk ezeket. Jó. True evil, nem? Chaotic evil. Az lesz. Az. Csapdahatástalanító készlet. Ez jó. Ez egy sárkány férfi. Igen. Sárkány férfi. Valahogy nem vettünk észre. Várj, most lementem, rákattintottam. Ja, vissza lehet menni. Menjek? Meggyilkolt, menekült. Valami baj van itt. Menjek? Gyere, nézzünk szét. Jó. Bejövök a városba, egyből nem ászunk a úton. Kicsit. Onnan holtak ott, ahol voltak nyelve. Mesélj el, mi történt itt. Ha el tudja. Nem. Elkezded alapból spelled, ugye? Na. Véget is ért nekem. Nem tudod semmit mondani. Bök oda menni. Menjünk inkább fel a picsába. Hát arra valamennyire lehet menni. Hát ez most annyira nem érdekel. Jó, hagyjuk. Nem ez a lényeg, majd meg lehet. Tudom, hogy nem ez a lényeg, csak ha már itt felfedeztem a kutat, akkor... Hát jó, igazán te irányít, te mondod, merre megyünk. Jó, hagyjuk. Azért mondom, hagyjuk, mert nem bírok odaugrani. Amúgy tovább mentem volna.
Oda magyaráznak mindenki. Hát mert van itt élet. Szelmény, nem tudom ki az. Nem tudom ki az én sem. De a Tonyacsáp ismeri. Ott egy robot. Igen. Igen. Acélfigyelő. Halt! By orders of Lord Gortash, refugees are no longer allowed in the city. Turn around. Akkor nem megyünk be a városba. Or do you have the means to support yourself? Ez mi 200 pénz? Aha. Ott egy 200. Az is, nem próbált. Ez most adod neki? Igen, oda lefizetett ki lényegében, hogy bemess. Adjuk, van pénzem. Ja. Right. Article 30.1.5 of the Council's decree on extraordinary wartime measures. I am confiscating. Mindez a mizorra. The city thanks you for your contribution. Your name? I'm doing the questioning here. Last time. Name? Nem mondom meg a nevemet. Ahogy jónak érzed. Hogy? Ahogy jónak érzed. Kötekszik. Well met, citizen Fluffington. Your parasite stirs. From the construct you feel connection, resonance. I am a Steel Watcher, citizen. Here to serve the people of Baldur's Gate in the name of Lord Enver Gortash. State your business. Elvileg mindenki Baldurból származ, szóval ebből a városban, meg te is elvileg innen származol. Nem tartozik rá. Az nem hiszem, hogy túl jó. Ezt mondom. Össze-vissza hazudunk mindent. Csak sikerüljön. Nem kell tudniuk semmit se rólam. Jó. Aha. Eyes open, body still. Miért? Elkérdez. The Watcher will communicate with our new intelligence directorate. They'll determine if you're a threat to the city. Upstanding citizens have no reason to fear. And you are an upstanding citizen, aren't you? Akarsz a városnak baj szóval? Nem. Egyelőre. Egyelőre nem. De ezt meg ki fogom csinálni, ezt a nőt. Behind the Watcher's gaze, a presence awakens. You are seen. You are known. Your party's prior transgressions are reflected in its stare, as witnessed by the cult's ever-alert, scrying eyes. It knows the cold walls of Moonrise Towers, and the cultists who fell there. The Watcher speaks directly into your mind with a voice like poisoned honey. You are marked for special treatment. Not simply an enemy of the people, but an enemy of the Absolute. Come quietly, or die. De jó. De miért? Gondolom Shaggarcnak ott szolgálja a robot. Lord Gortash, ja. Tényleg baszki, nem is gondoltam bele. Mennyi HP-ja volt? 200. De ezt le tudjuk csapni, de nem tudom mennyire jó ötlet. Vagy nem tudom az őrök is mennyire elszállnak mellette. Mert nem tudom utána mennyire tudunk a városba menni. Vagy volt autó safe, szóval ha gáz van a városban utána, akkor meg tudjuk beszélni. Tartóztassanak le. Hát én rád bízom. Nem tudom, az mit akar, tudok akkor valami? Az bekerülsz egy börtönbe. Az nem jó nekem. Harc.
Próbáljuk meg. Please comply now, citizen. I will interpret any further hesitation as resistance. Eat this, you pile of junk! Villains, take heed. Recovery is imminent. Bastards, or I'll have your heads! Ja, melyik én? Beszaladunk. Kiégett az optikája. Nagyon jó, szar ez a robot. Jó, bejutottunk. Ja. Te is így jöttél be? Hasonló ki. Vannak kereskedők, igen. Itt én rakott kereskedő. Nincs is mit Adok adnom. neked belet. Van pénz? Van pénzek, nem sok, de van. Megvan, hova kell menni. Miért megy zárva az ajtó? Itt van valami. Na ide jövök. Itt van egy ajtó, hogy talán bebírok menni. Tapár cuccot. Nekem? Hát miért mész be rögtön minden ajtóba? Ezek itt laknak? De be lehet menni. Hát... Hogy ez egy bolnak tűnik. Átbírok-e menni a másik oldalra, az érdekel. Ott zárva vannak az ajtók. Hát, hogy innen át lehet osonni. Én csak a küldetés után megyek. Ez is zárva. Milyen küldetés? Valamit itt jelöl nekem. Itt... Itt. Mi van ott, várjál? Keresd meg vala... nem tudom, mindegy, leszarom akkor. Ez a gityán kis szar. Na, most én nem bírok kimenni, jó. Kicsit lépcsőnél le kell menni. Kicsit. Egy teleportot már lehet is használni amúgy, hogy ez ilyenkor megvan? Látod a tég. Megnyitom itt, hogy már megvan. Már megvan alapból, hogyha látod, és képen megvan. Na, menjünk tovább, hogy menjél, amelyre gondolunk. Melyek, amelyre gondolom? Jó. Ez kurva nagy város, szóval igen. Ezekkel inkább nem beszélek. Hát... Végezni nem a város, ez még ilyen előváros. Jó, de hát ezek megint megbasznak a robotok. Hát... Próbáld meg. Elmegy. Sőt, én azt látom, figyelj. Ha megyünk visszafele, gyere utánam. Itt van egy küldetés, ahol átmentünk a robot mellett. Aztán mehetünk tovább erre. Tehát kint, mondod? Hogy aki dobta, igen, kint. Aki dobta, ki rádobta azt a szart erre a Steel-Washerre így. De ez most meg van baszódva kb. Teljesen. Nekem még azt hiányzik, hogy valaminek mondott egy olyat a őr nekem, hogy figyelj, megsérült, menjél nyugodtan tovább, ezt most majd elintézik. Na, én csak berohantam, szó nélkül. Jó, itt menjél le és onnantól tudod. Menjél be oda. Ott van egy küldetés.
Azt nem tudsz fel. Akkor fölugrom. Túl maga. Picsá. The boss is expecting you. Hasn't forgotten what you did for him at Moonrise. Jó van, aztán Daisy-nek hívjatok. Az az igazi nevem. Vagy mit mondtam, már nem emlékszem. Na és valami Freebim full. Freebim from Daisy. Facing down one of those walking death machines with cutlery? Then leave me to my work. Only if you're quick. Ezzel is lehet kereskedni. Mi adtál nekem valamit, amit eladhatok? Valamit mondtál. De nincs is több Nem tudom. cuccom. Én nem hiszem, nem rémlik. Now let me get... Menj a küldetés fele. Oda megyek. Csak kukázok is közben. Good to see you. Na, he's Wasn't sure Zabalek. you'd make it to the city. Mhm. Regretting it yet? I spent a lot of time thinking of worst case scenarios while I was locked in that cell you plucked me out of at Moonrise. I didn't imagine anything as bad as this. The Gondians have handed Enver Gortash the means to bring about the end of liberty in Baldur's Gate. And the citizens have rolled out the red carpet for the new tyrant. Resistance fighters are few and far between. My iron hands, what's left of the Harpers, and you. I hope. As long as our objective is the same, the reason doesn't matter to me. We have a common enemy. But neither of us gets what we want until we deal with our biggest obstacle. The Steel Watch. They're a threat to you, me, and every man, woman, and child in this city. They act all civilized, servants of the people, but they only serve one man. When he becomes Grand Duke, it will only get worse. Laws will change, freedoms will vanish, and soon you'll be accused and Ez lesz, amikor én leszek az uralkodó. Ott megy ez a kis törpe. Fucking Gondians are to blame for all of it. Igen, nyugodjál I le. heard about that. You had the Harpers all excited, but there aren't many Harpers left. These Steel Watchers, one of them is the equivalent of a red dragon. An army of them. Well, there's never been an army of dragons. By hitting the Gondians hard. They invented the Steel Watchers, and they're building an army of them. They've always been happy to provide their technology to despots in exchange for a stipend and the freedom to work in peace. They would have licked Saravok's boots, given the chance. And now they'll kiss Gortash's ring while the city screams. I had a plan to put a stop to them. But the way things are now, if we stick our heads above ground, the Watchers are on us like flies on shit. Neither was Moonrise. And look how that turned out. You have a knack for passing among these bastards as if you were one of them. Same as it always is. Eliminate the threat. In this case, the foundry where these atrocities are produced. The Gondians are ingenious, but we're more than equal to them. There's nothing they can build that the Iron Hands can't tear down. I've built something unique for just that purpose. A room powder bomb. First of its kind. 50 wizards high on the weave couldn't summon this kind of firepower. Get the bomb inside the Gondian facility, and boom. Problem solved. Ha! I knew you were the practical sort. That's why we get along. The foundry is in the lower city, down by the docks. Beautiful building.
belching smoke into the sky day and night. Getting inside won't be easy, but when you do, place the bomb at the heart of the facility. Get yourself back to street level. The streets will be clear of watchers in no time. Csodás. Na, mehetünk is ki innen. És mehetünk tovább, merre akartál. Ez a létre, felmegyek. Ez volt az, aki dobta a bombát oda. Beszélek vele. Ott a switched. Thank Gerdle we escaped that bloody Steel Watcher. No thanks to you. Miért? Suppose not. But thought someone like you would have done more than turn tail and run. Everything's lining up for the Iron Hands, though. Wulbren's about to put his grand plan into action. Azt sem tudtam, hogy ki onnan tudtam, hogy segítenem kéne neki. Én se. We don't need luck. Not with a plan like this one. Jó van, úgy legyen. Hol van a switch? Ajtó mellett. Vagy létre mellett. Your actions have consequences. De azokból bírtam lopni. In this case, a violent confrontation. Mi van? Mi bajotok van? Nem piros volt. Vagy te csináltál Nem valamit? tudom, szart se csináltam. Ó, ez a rohadt törpe. Vagy fussunk ki. Mert idéglenesen idegesek. Mikor volt mentés? Nem tudom. Hol volt az a rohadt kar? Húzzuk meg, azt menjünk ki a létrán. De nem én jövök, azt fel fognak pofozni. Kicsit megpofoznak. Egy akció. Ez Jó van. Kinyírom a kis geci törpét, aki benn van, és betöltjük. Kinyírom. Faszódjon meg, ez a Wulbrand faszopó. Nem érdekel, csak ideiglenesen bosszúsak. Dögölj meg. Na még mindig csak átmenetileg ellenséges? Igen. Jó van, gyere csak közelebb. Téged akarlak kinyílni, a faszopó. Ki kellett volna lőnöm a faszom malomból téged. Ezt is meg kell nézni, ami odaugrott, azt ki kell nyírni, az egy geci. Én kijutottam. Addig bekeverem a teát. Jó. Elbájolom úgy, hogy csak ellen tud küzdeni, az a jó. De nem bír ütni, ja, nem sikerült.
Jó, most már betölthetem. Should mind my step. Megint beszélni kell faszokból robottal. Ja nem ezzel. Ja nem, ez már megvolt. Jó. Hát tényleg nem volt messze. Nem. Csak egy felesleges visszafutás, meg egy felesleges beszélgetés. Igen. Ezzel nem is kellek, én itt maradok, faszom. Let's see. Nem tudom, mi nem tetszett nekik. Olyan ládából vettem ki cuccot, amiből szabadott, és sírtem, meg akartak ölni konkrétan. Igen. Az áró 10 toolkitet. 300-ba kerül egy darab. Good to see. I did. Resistance fighters, a few, but neither. And the fucking Gondians are to blame for all of it. Perhaps I had a plan to put a stop to. Neither was Moonrise. Get the bomb inside the Gondian facility. Ha! This. Az a létre csak egy házba visz, amiből kb. Ugyanoda jutsz ki, ahol voltunk. Miután azokkal megbeszélte a dolgot, gyere vissza ide hídhoz. Ennek meg beszólok. No thanks to you. Suppose everything's lining up for the Iron Hands, though. Wulbren's about to put his grand plan into action. We don't need luck. Megyek is innen a picsába. Odaadták a basszóbombát és elviszem, eladom. Meg is érdemelnék. Most hova menjek? Ide, ahol voltunk, a hídhoz vagyok én. He has the most fabulous scent.